Szevasztok, üdvözlök mindenkit, én Wasabi volnék. iMac kamera, nem mozog. Így. Na, ez most egy unboxing videó lesz, és elnézést előre is, amiért nem mutatom az arcomat, de olyan beteg vagyok, mint a... nem is tudom én micsoda. Így ez most egy kicsit ilyen furcsa lesz, de vettem magamnak egy kis újdonságot, ami azt a célt szolgálja, hogy fejlesszem úgymond a csatornámat, jobb minőséget tudjak nektek gyártani. Látszódjon a szép kis egerem. Na. Bontsuk ki és nézzük is meg, hogy mi lenne ez. De jó öreg bicska. Nem viszi át a bicska. Kibasztam én. Kamera. Na, ez szép kis fajjel lesz. Te vagy itt. Íme, ő lenne az újdonságom. Na. Elnézést, elég furcsa az áványom kivitelezése, így kicsit beinog a kép. Őt szereztem be. Nagyon jó véleményeket láttam róla, így remélem, hogy valóban helytállók lesznek ezek a vélemények. Imádom ezeket a kis ragasztókat. Így. Tudtam, hogy a túloldalt is lesz. Így. Bicskával vigyázni. Nem tudom, mennyire látszódik, de bele van gravíroztatva a nevem. Még egy régi ajándék. Na. Jó. Ez a tipikus, kemény vágó műanyag. Egyelőre. Ide. Félre jössz. Használati utasítás, majd elolvassuk. Egyszer. Ó. Papír. Összeszerelési útmutató. Hallod? Figyeljétek. Setup. Csatlakozás. És installálás. Hát baromi jó. Nem mint hogy ezeket nem tudnánk alapjáraton. Na, előbb az árát vegyük ki. Kicsit erőszakosan kell vele bánni, de nagyon cuki. Nagyon cuki, elvileg. Ezt itt lehet majd forgatni. Ilyen kis rugalmas anyag, és így szépen be lehet állítani egy jó kis szöget, hogy ilyet akarunk. Ezt majd beállítom. Na nézzük magát a kamerát. Gyerek! Ó. Hú, de könnyű! Júj! Ezt nem érzitek, de ez baromi könnyű, mert mondjuk nem is vártam más, nem egy túl drága darab, de nagyon jó véleményeket hallottam róla. Szerintem kis mutatós darab. Szép. Szép, na mindjárt foglalkozunk még veled. És a legjobb, amit adtak hozzá, az egy ilyen külső hangkártya. Szóval, hogyha valakinek nem lenne ilyen csatlakozása a géphez, amit kizártnak tartom, de ha mégis előfordulna, akkor USB be, és lehet rá csatlakoztatni. Én azt mondom, hogy be is üzemelem.
Ő itt az én kis újdonsült szerzeményem. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy hogy lesz. Beüzemelem, és akkor utána már, ha ügyes vagyok, már pedig remélem, hogy ügyes vagyok, akkor nem a kamerával felvett hangomat fogjátok hallani, hanem amit ezzel veszek fel. Ezzel itt. Ezzel. Kis cokisággal. Na hát itt van a kis mikrofon, és elvileg most a mikrofonnal felvett hangomat halljátok. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy hallatszódni fog-e a különbség, de szerintem igen. Most így magamnak már tesztelgettem, szerintem sokkal jobb. Nos, íme itt lenne az én kis új kamerám. Mozgatni nem nagyon érdemes, mert nagyon-nagyon könnyen átveszi a hangot az asztalról. Szóval stabilan le kell tenni valahova, és nem megmozdítani, mert akkor szerintem most hallani fogjátok, hogy így kis nyikorgó hang, de hát ez most Istenem nem egy profi mikrofonról van szó, de én nagyon örülök neki. Hogyha tetszett ez a videó, akkor dobjál egy lájkot, 2, és ha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornára, nézz szépen nyugodtan, mert sok-sok videó fog még elkezdeni idén. Nagyon jók legyetek, szevasztok!